Start! Start, elindult az Orosháza város nagydíja, Nagy László emlékverseny, és jól kezdett az egész mezőny. A leggyorsabban Victory Nick van talpon, a hátulról forduló Million Dollar Lux is elég sokat ledolgozott már térhátrányából, és ott van közvetlenül a vezető lovak mögött. Kívül fog fordulni Turako Jet, aki a melegítés során egy picit azért problémát okozott hajtónőjének, de nagyon erősen fogó Victor Nick is nagyon-nagyon jó pozíció talált magának. Benne a falon Unique Will sokkal jobban indult, mint előzőleg, és Bimbo de Chanuk pozíciója is remeknek tűnik. A harmadik sorban kimaragadó Turako Jet helyzete viszont nem igazán kedvező, amikor túl vagyunk az első 4-500 méteren. Benne a falon pedig már Million Dollar Lux, a nagyon rutinos ügető, aki idén közel 4 millió forintot keresett már a Kincsenparkban, vár a megfelelő támadással. Gyorsul a verseny, hiszen ez várható volt, Turako Jettel elmegy talán még vezetni is Balog Bernadett, így aztán nagyon gyors a verseny középső szakasza egy körrel a vége előtt. Egy körrel a vége előtt tisztán most már előlüget Turako Jet, le tud csukni Victory Nicknek, aki a második pozícióban versenyez, még bent a falon ott van Unique Will mögött pedig ott versenyez Million Dollárral Lux, kívül pedig mondjuk úgy, hogy elugrotta magát egyébként a pillanatban a vezető Turako Jet, a melegítésnél már nagyon sokat hibázgatott, úgyhogy elszáll az ő versenye. Negyedik az az utolsó Bimbo de Chanuk, de Bimbo de Chanuk rányomja hajtója, megpróbálja rányomni az előtte ügető Million Dollár Luxra, megtorpan, és ezzel visszaesik Bimbo de Chanuk. Vezet Victory Nick tud tehát az élen járni, mögötte ott van Unique Will, majd pedig követi őket Million Dollar Lux, illetőleg Bimbo de Chanuk. Négy lóról szól a verseny, hiszen most már csak négyen vannak a versenyben, akkor amikor érkeznek az utolsó kanyarra, gyakorlati változás nincsen, Victory Nick vezetni tud, Victory Nick hozza tehát a versenyt az utolsó kanyarba, Unique Will követi őket, ott van Million Dollar Lux ragyogó pozícióban, de Bimbo de Chanuk sincs kimaradva. És elindul most már Million Dollar Lux, 20 méteres térhátrányát ledolgozza, ott van a vezető lovak mellett Csordás Emil két lovat át a frontban, közöttük pedig Unique Will Nagy Ferenc kettővel, nagyon szoros negyedik pedig Bimbo de Chanuk. Jönnek a lovak a befutó egyenesre, nagy küzdelemre van kilátás négy ló ellenére is, még mindig Victory Nick az élen, Victory Nick középen, Unique Will támadhat, kívül pedig jön Million Dollar Lux, ők hárman csatázhatnak majd az utolsó 100 méteren, Bimbo de Chanuk is nagyon jól tartja magát. Victory Nick lehet, hogy végigvezetve meg fogja nyerni ezt a versenyt. Victory Nicknek most már csak 20 méterre van hátra, és Victory Nick nyeri a versenyt. Million Dollar Lux mögött a második, a harmadik helyre pedig Unique Will érkezik az Orosháza város nagydíjában, a Nagy László emlékversenyben. A 600 000 forint első díjú versenyt Victory Nick nyeri.